Szép délutánt kívánok továbbra is mindenkinek. A műsor után, amikor jöttek ki a gyerekek, a kettő beszélgetett, hogy hát bizony majdnem elaludtak, és az egyik mondta, hogy hát igen, mert olyan sokat beszéltek, a hosszú volt. És akkor a hitoltan nagyon bölcsen mondta, és most nem nektek szólt, a felnőtteknek is. De hát ez arra ént, hogy most akkor ne éljek vissza a szólás jogával, csak éppen tényleg még egyszer köszönetet, hálát jó Istennek nektek, akik együtt. Irigylésem jött azért ez a sok-sok küzdelem közepette ezek a képek. És amikor én valakikkel, akik úgy Domboszkót kezdték megismerni, megkedvelni, és arra panaszkodtak, hogy hát nem tudom mit tenni, hogy szerintem nincsenek szalizi nővérek vagy szalizi papok, akkor mindig a pécsi közösséget osztam fel példának, hogy nem kell a szaliziakra várni, lehet nélkülük is jót tenni bátran. És aztán ebből is született sok minden, például ugye az erdőtelkesen a lugosi lányok, amit elkezdtek munkát, stb. Ők se vártak a szaliziakra. És azt gondolom, hogy ez egyébként is fontos jó példa, és ezt azért majd tovább visszük, és tovább adjuk másoknak is. Nem kell a szalíziakra várni, bár kedves, hogy Klári néni vár ránk Pécset, várjon még sokáig. De ez a jóisten titka, nem tudjuk, hogy alakul ez a része a történetnek, de tényleg köszönet és hála, és hát a jóisten áldását kívánom mindenkinek. Én eleget beszéltem, most nem szeretném az időket tovább rabolni. Péter atya, azt gondolom, hogy mindig bőhével van a szónak. Két szalézi között én is szalézinak érzem magam, így aztán akkor az Egyesület nevében sok szeretettel köszöntök minden ünneplőt, akár munkatársként, akár diákként van jelen. Éppen 140 éve, hogy Domboszkó megalapította a Szalézi Munkatársak Egyesületét, és az volt ezzel a célja, hogy mindazokat, akik az ifjúság javáért dolgoznak, azokat egy közösségbe szervezze. Mint ahogy Béla atya is mondta, sokan értetlenkedve fogadták, hogy vajon mit akar ezzel, és akkor ő azt mondta, hogy halvány fogalmatok sincs, mit akarok, de meglátjátok, hogy ez a csoport lesz majd társaságunk támasza. Én azt gondolom, hogy a pécsi csoportnak a léte igaz, hogy nem a szalíziak támogatásából, hanem Jézus Krisztus iránti elkötelezettségből és Domboszkó iránti szeretetből jött létre, de mégiscsak azt mutatja, hogy ez a szalézi út járható, akár jelen vannak szalézi szerzetesek, akár nem, hiszen mi a világban a szalésziakat és ezt a szalézi értékrendet képviseljük. Mióta ismerem Klári nénéket, azóta mindig példaként gondolok rájuk, és tényleg, ahogy Béla atya is mondta, akármikor így szóba kerül, hogy milyen szalézi művek vannak, mindig példaként hozlak fel titeket mások előtt. Köszönöm nektek, hogy az életetek példájával megmutatjátok nekünk azt, hogy nincsenek lehetetlen feladatok, nincsenek lehetetlen élethelyzetek, nem akadály a kor, a helyhiány, hogy mindig van tovább lépése lehetőség, és nem szabad a reményt feladni. Köszönöm az Egyesület minden tagja nevében, hogy követtétek a Szentlélek hívását, és az evangéliumoknak ezt a sajátos domboszkói lelkületét elénk élitek. Isten éltessen titeket, és áldja meg az életeteket továbbra is.